Annyira tetszik az új sapkám. A szerencse csillagomnak köszönhetően bármit megkaphatok, amit csak kívánok. Nézzétek ezt a sok törpös holmit. A menő manóját. Alig várom, hogy én is kívánhassak valamit a csillagoktól. Én is. Először is, a szerencse csillag akkor a legboldogabb, ha teljesítheti kívánságainkat. Igen, ezt jó hallani. Ne feledjétek, ha választottatok magatoknak csillagot, az már örökké a tiétek lesz. Látjátok, az az én szerencse csillagom. De jó, és mit fogsz kívánni ma este? Hát, mit szólnátok néhány csokoládéba mártott áfonyához? De törpös lenne! Ó, szerencse csillagom, a mai kívánságom az lenne, hogy varázsolj ide néhány csokiba mártott áfonyát, hogy falatozhassunk a barátaimmal. Törpilla, hoztam neked egy kis kóstolót a friss csokoládéba mártott áfonyáimból. A menő manóba ez sikerült. Egytől egyik fantörpikusak. Nekem aztán elhihetitek. Vajon melyik a mi szerencse csillagunk? A Hermat hernyóját. Törpilla, valami baj van a csillagoddal. Ó, a szerencse csillagom. A szerencse csillagomnak köszönhetően a gonosznál is nagyobb vagyok. Új törposzkópom segítségével még vacsoraidő előtt megtalálom a kis törpördögöket. Fúj, szerintem szörnyű íze lehet a törpöknek. Hí, nézd, Hókusz, egy hulló csillag. Ne zavarj, nem látod, hogy most fontosabb dolgok foglalkoztatnak? A törpök. Pedig én azt hittem, talán érdekel. A varázslóiskolában azt tanították, hogy aki elsőként érint meg egy hulló csillagot, az utoljára kívánhat valamit tőle. Ha? Kívánhat valamit tőle? Jól hallottam, amit mondtál. Hát akkor kívánhatom a törpikéket. Szedd már össze magad, te lusta! Induljunk a csillagkeresésére. Jaj, miért is nyitottam ki a számot? Hát igen. Ó, törpedek! Meg kell mentenem a csillagomat. Ó, drága szerencse csillagom! Nem esett bajod? Nem vagyok valami jó formában. Az önző kívánságaidnak köszönhetően kimerült az összes fényem, és most már én is csak hulló csillag vagyok. Nem is hiszed, mennyire sajnálom. De ennél csak jobban fogsz csodálkozni. Hókuszpók! Gyere, csillag, szaladj! Nincs erőm a futáshoz. Lehet, hogy te értél ide előbb, Törpilla, de akkor is az enyém ez a csillag. És az is, amit utolsóként kívánok tőle. Hé, Hókusz! Úgy tűnik, végre teljesült a kívánságod. Törpök! Na! Az ember mindig azt kapja, fiam, amit megérdemel, és én sem vagyok kivétel. Tő, egy kicsit melegem lett, biztosan a győzelem heve fűt. Ahol füst van, ott Hókusz is van. Jaj, segíts már, te bolond! Rohanok! Te Hókusz, a törpök arra vannak. Segítség! Gyere, csillag! A faluban biztonságban leszünk! Ó, remélem is. Ó, hogy én mennyire gyűlölöm a törpöket. Én vagyok a hibás. Nem kellett volna azt a szép ruhát kívánnom, meg a virágokat. Meg a sütiket, a cukorkákat, a cipőt. Miattad majdnem kialudt az összes fényem. Ó, szegény kis szerencse csillagom! Törpilla, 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 az égen nem ő az egyetlen csillag. Miért nem választasz magadnak új szerencse csillagot? Én nem akarok más csillagot, mert ő az én szerencse csillagom. Ne búsulj, Törpilla, csak megtaláljuk a módját annak, hogy visszaállítsuk a fényét. Az új fényszóromnak köszönhetően csillagunk hamarosan újra ragyogni fog. Kezdem visszanyerni a fényem. De jó! Hatásos a fényszóró! Látod, Törpilla, nem kellett volna annyira aggódnod. Na, most mi történt? Törpös ötletem támadt. Tudom, hogy állítsam vissza a csillagfényét. Gyertek utánam! Ettől a selyemstólától mindennek csillogó fénye lesz. Remélem, ez hatásos lesz. Bizony, azt én is nagyon remélem.
Na, mit mondtam nektek? Akár újkorában. Már megint? Ne aggódj, csillagom! Törpapa majd segít a bajodon. Attól tartok, ezen nem segíthetek, Törpilla. Előre tudtam. Egy szerencse csillagnak nagyon sok kívánságot kell teljesítenie, még mielőtt kialszik a fénye. De sajnos úgy látom, ez a csillag már csak egyet fog teljesíteni. Ó, Törpapa, én nem tudtam, hogy a kívánságaimmal gyengítem az erejét. Bizony, az önző kívánságokat a legnehezebb teljesíteni. Ami megtörtént, megtörtént. Most már csak egyet kívánhatsz tőlem, az utolsót, Törpilla. Legyünk túl rajta mi hamarabb. Én semmit sem akarok kívánni. Akár akarsz, akár nem, kívánnod kell valamit ma este. Mondd ki gyorsan, nekem már úgy is mindegy. Na, Törpilla, mi a kívánságod? Nem kívánok semmit, ha ez azt jelenti, hogy a csillagom kialszik az én önzésem miatt. Én bezzeg tudnám, mit kívánjak. Az első kívánságom... Törpöket, törpöket, törpöket kívánok! Nem! Ez a trükk úgysem fog bejönni, Hókusz. Ne károgjál, te vész madár! Elég, ha addig lesz egy csillag, amíg közel nem kerülök Törpillához és ahhoz a pislákoló csillagocskához. És most húzzál föl! Magasabbra, magasabbra! Hoppá! Ó, látod, a terve már is sikeres. Ó, törpegek, ne hagyjátok, hogy kialudjon az én csillagom. Soha törpé nem kívánok semmit, megígérem. Légy már praktikusabb, Törpilla! Miután egy utolsó kívánságod még hátra van, olyasmit kellene kívánod, ami minden törp számára hasznos lehet. Mint mondjuk? Mondjuk egy új sütőt. Vagy egy új törpitát. Vagy új szerszámokat. Ó, bárcsak mindannyian! Törpilla, Törpilla, Törpilla! Nyilvánvaló számomra, hogy néhány új példányt kellene kérned okoska bölcs mondásaiból. Na és törpészetesen jó sok papírt okoskának, több megbecsülést okoskának, és több... Jobb lett volna, ha több tiszteletet kérek. Törpilla! Törpilla! Csillagom, annyira aggódtam, érted? Nézd, Törpilla, fogytán az időm, úgyhogy rajta kívánj már valamit. Rendben, de csak ha te is megmondod, mi az utolsó kívánságod. Szeretném, ha elbúcsúzhatnék a barátaimtól, akik az égbolton maradtak. Jó, ehhez ismerek egy fantörpikus helyet. Ég veletek, ikrek! Ég veled! Ég veled, barátom! Ég veletek, csillagok! Nézd, nézd, ott vannak! Hamarosan az enyém lesz az összes kék kis vakarék! Ég veled, nagy göncöl! Ég veled, kis göncöl! Siess már, Villi, mert rövid az éjszaka. Indulás! Jó, jó, én megteszek minden tőlem telhetőt, mester! Ég veletek, és ne felejtsetek el! Milyen sok barátod van neked? Úgy bizony, több milliárd. Ott a fénylő Orion, ott az oroszlán csillagkép, és ott van... Erre a csillagra nem emlékszem. Lejjebb, de utomát, lejjebb! Jó, ha ezt akarod, Hókusz, tessék! Mi gyönyörű ez a csillagos éjszaka! A fütykös mulháját, segítséget kell hoznunk! Ha egyszer rávettelek, hogy átad nekem az utolsó kívánságot, majd egyesítlek neked a kis barátaiddal, mégpedig a bográcsomban. Hókusz Pók el akarja venni Törpillától az utolsó kívánság lehetőségét, hogy ezzel az összes törpöt kérhesse a csillagtól. A törpiskoláját, ez törpenetes. Már pedig azt fogja kívánni, hogy bár sose hallott volna a törpökről. Ide hallgass, te kis kék vakarék! Add nekem az utolsó kívánságot, különben a forró vízbe doblak! Nem, szó sem lehet róla! Miért nem kívánod a szabadulásodat, Törpilla? Úgysem ez lenne az első önző kívánságod. Azt képtelen vagyok megtenni. Már úgyis épp elég bajt okoztam neked. Azonnal add nekem a kívánságod! Várjunk csak, megvan! Törpegek, én
én azt kívánnám, hogy a csillag nyerje vissza ragyogását, jusson vissza most már a magas égbe, s legyen szerencse csillag mindannyiunk örömére. Mi folyik itt? Sikerült, csillagom! Sikerült! Hát, ez szinte hihetetlen. Köszönöm, Törpilla! Na fenébe, pedig már majdnem a markomban tartottam a törpöket, de ha csak egy van a karmaim közt, az is valami. Remélem, nem késtünk el. A menő Manóját! Törpilla megmentett, úgyhogy most rajtam a sor. Ja, hát ne, hát sem, nem látok semmit. Lehet, hogy az ezeddel vakítottad el így magad, Hókusz. Na, ne! Erre, Törpilla! A törpök meg fognak lógni, utánuk! Azonnal gyertek vissza, ti nyavajás kis törpicsekek! Bár soha se hallottam volna a törpökről. Puj! Most már soha törpé nem lesznek önző kívánságaim, ameddig csak élek. A menő Manóját, ennek aztán örülni fog a szerencse csillagod. És a csillag már meg is jutalmazta Törpillát első önzetlen kívánságáért. Köszönöm, csillagom! Nagyon szívesen, Törpilla. Most, hogy ez a butácska csillag nincs már az utunkban, kívánhatnánk végre valami fontosat is, mint például... Bár befogtam volna a számat.